Sziasztok, jó reggelt! Gondolkodtatok már azon, hogyha egy könyv címe lennétek, akkor mi lenne az a cím? Én már gondolkodtam, és biztos, hogy én egy több kötetes könyv lennék, és az egyik kötetnek az lenne a címe, hogy a színek szerelmesei. Ugyanis én imádom a színeket. Nagyon nagy hatással vannak rám a színek, sokszor jókedvre derítenek, gyönyörködtetnek, nagyon-nagyon-nagyon nagy hatással vannak rám. Egyébként is kimutatták, hogy a színeknek terápiás erejük is van. De ettől függetlenül is nagyon-nagyon tudom élvezni a színeket. Vannak ilyen színező programok a telefonomon, azt is használom. Szoktam venni ilyen színező könyveket, és egyébként is a színekkel dolgozom. Azért is jó, hogy színtanácsadással foglalkozom, mert megtanultam azt, hogy hogyan bánjunk a színekkel. Milyen tulajdonságaik vannak a színeknek. A színek tulajdonságai egy nagyon sarkalatos kérdés, mert ha ezt nem ismerjük, akkor nem fogjuk tudni kiválasztani a hozzánk élő színeket. A színeknek van 3 tulajdonságuk, amit csak így gyorsan megjegyzek most. Ez ennél azért sokkal árnyaltabb és bonyolultabb, de például az, hogy hideg vagy meleg, sötét vagy világos, telített vagy telítetlen egy szín. És hogyha ezt tudjuk, akkor ki tudjuk választani minden színből azt az árnyalatot, azt a tónust, ami illik hozzánk. De ahhoz ismerni kell mondjuk a saját színtípusunkat is. Mondok egy példát. Én azt gondoltam régen, hogy nekem a bézs az egyáltalán nem áll jól, nem állnak jól a nude színek. Én eltűnök bennük, és nem szerettem őket. De miután megtanultam a színeknek a tulajdonságát, rájöttem, hogy melyik az a bézs árnyalat, ami nekem jól áll. Ahhoz, hogy jól álljon egy bézs, egy nude szín, ahhoz azért tudni kell azt is, hogy milyen színtípus vagyok, tehát milyen hajszín áll jól nekem, tehát milyen rúst használjak. Egy nude színt nem lehet feldobni egy megfelelő színű rúzsal, vagy hogyha mondjuk én hideg színtípus vagyok, de sárga a hajam, akkor hiába veszek föl bármilyen hozzám élő nude színt, nem fog jól állni, mert eleve az arcom körül egy nem megfelelő színtónus van, vagy nem fog jól állni, hogyha egy teljesen nem hozzám illő, mondjuk ha hideg típus vagyok, egy meleg színű rúst teszek föl, akkor agyoncsaptam az egészet. Tehát, hogy ebbe azért bele kell vinni a harmóniát. Mutatok egy példát. Van nálam 2 nude szín, most ezt megmutatom nektek egy pillanat. Tehát régebben föltettem egy ilyen nude színt. Ez egy kicsit ilyen okkeres, kicsit ilyen sötétebb, sárgásabb, és most megmutatok egy másikat magamon. Figyeljetek! És látjátok? Ebben a nude színben ez teljesen harmonikus velem. Ez egy hidegebb nude szín, ez pedig egy sárgásabb, ebbe pirosodik az arcom. Kiütköznek a piros pöttyök, és egyáltalán nem harmonikus velem. Ekkora varázsa van a színeknek, látjátok? Mennyivel másabb. Az én színtípusom hideg nyár, tehát nekem a hideg színek állnak jól, ez egy hideg nude szín. Ez pedig egy ősz, egy meleg, egy sötétebb, egy vörösesebb, meleg, barnás színű színtónusú hölgynek állna jól. Nagyon sok ilyen trükköt ismerek, és tudok nektek mutatni, ha érdekel, majd még a következő videóban ezt folytathatjuk, hogyha szeretnétek. Nyugodtan tegyétek fel kérdéseiteket. Szép napot, sziasztok!